Szóval ma megmutatom, hogy kell pénzt számolni. Így rakod a kezed, és ha lapozol. Igazán kedves tőled, de mit számoljak? Van egy ilyen kisebb zöldem, én ezt megtűröm. Akar meddig sírítgatni. Egy marad. Sziasztok, takarékoskodók! Elegetek van abból, hogy hónap végére csak az apró marad meg. Na ez is. Lehet, hogy elegem lenne belőle, ha legalább az apró megmaradna. Arra adjatok tippet, hogy legalább az aprót félre tudjam tenni. Így erősen nem zavar, mert nem marad meg. Csak 100 milliód van, viszont... Nem bér. Megöltök a pénzekkel. Igen, csak 100 millió van. Csak 100 millió van. Csak annyi van. Látod, de milyen csöves vagyok.